Az 1956-os forradalom és szabadságharc Magyarország népének a sztálinista terror és a szovjet megszállás elleni küzdelme volt, amely 1956. október 23-án kezdődött és november 11-én ért véget. Az első halálos áldozatokat követelő lövések, amelyek a börtön előtti tüntetésen 3 fiatal életét oltották ki. A 3 áldozat: Máté Mária, kórházi dolgozó; Halász Ödön, vízvezetékszerelő; Szabó Béla, csipkeszövő. Az 1956-os forradalmat követő kádári megtorlás során vesztette életét. Török István, vasesztergályos; Földes Gábor, színházi rendező; Tihanyi Árpád, tanár; Gulyás Lajos, lelkész; Weinträger László, rendőr; Szigeti Attila, állami gazdasági igazgató; Zsigmond Imre, gazdálkodó; Cifrik Lajos, gazdálkodó; Kis Antal, fűtő; Szalai Ferenc, mezőgazdasági munkás. Kádár keveselte a halálos ítéleteket, pedig népbírái mindent megtettek. Sokkal jobb lett volna 5-600 embert halálra ítélni, akkor 30 000 emberrel kevesebbet kellett volna börtönbe csukni, fejtegette 1957 végén Kádár János.